Sziasztok! Nagy Tamara vagyok, konduktor és FDM terapeuta, és ebben a videóban azt fogom megmutatni, hogy hogyan segítheted a gyermekednek a hátról hasra, illetve a hasról hátára fordulást. Amikor egy gyermek a hátán fekszik, a lábával indítva segítheted neki a hasra fordulást, a térdét a mellkasa felé közelítve, majd a talpát a földre leérintve kezdhetitek a hasra fordulást. Ilyenkor az oldalán nyugodtan megállhattok egy kicsit, és motiválhatod arra, hogy ő a kezét mozdítva próbáljon tovább fordulni a hasára. Itt ugye a játékot érdemes a feje felé közelíteni, hogy ránézzen, és ugye a következő helyzet, amikor a gyermek már a hasán van, ott érdemes arra figyelni, hogy ha a karja bent ragad a mellkas alatt, akkor vagy motiváljátok egy játékkal, hogy ő ezt kiemelje onnan, vagy ha úgy érzed, hogy ez még nem megy neki, akkor a könyökénél és vállánál segítheted ennek a helyzetnek az elérését. Amikor megérkeztetek hasra, úgy tudtok tovább fordulni a hátatokra, hogy a kezét megfogod a mellkasa alatt, és segíted neki az oldaláig a mozdulatot. Ilyenkor szintén megállhattok, és egy játékkal csalogatva ösztönözheted arra, hogy minél önállóban forduljon át a hátára. A másik irányba is megmutatom. Szóval a lábát indítva, a talpat földhöz közelítve indíthatjátok a fordulást, és amikor ő megérkezett a hasára, vagy segítheted neki a karjának a kiszabadítását, vagy várhatsz egy kicsit, hogy ő önállóan próbálja megoldani ezt a helyzetet. Majd a mellkasa alatt benyúlva, a kezét megfogva segítheted az oldalára fordulást, és onnan egy játékkal motiválva, vagy akár a csípénél tartva egy kicsit, segítheted a hátára fordulást. Fontos kiemelni, hogy ha a gyermek 6 hónapos korában nem fordul át a hasára, akkor érdemes mindenképpen szakembert felkeresni. Ezt a feladatot tudjátok gyakorolni otthon, de ha bármi gyanúsat észlelsz, akkor mindenképpen keresd fel egy szomatopedagógust, egy konduktort vagy egy gyógytornászt.